Ferihegyen ülünk a váróban, és várunk a várószónak megfelelően. Egy gépen kéne ülnünk, amely Münchenen keresztül Manchesterbe szállít minket, ahonnan majd gépkocsival Liverpoolba megyünk, de állítólag a müncheni járat egy órát késik, ami megkérdőjelezi, vagy inkább kérdésessé teszi, hogy elérjük-e a München-Manchester járatunkat, vélhetően nem. Ebben az esetben vagy Londonon keresztül, vagy egy délutáni müncheni géppel megyünk Manchesterbe. Ez utóbbi esetében a meccs előtt két és fél órával érkeznénk Manchesterbe, ahonnan még át kell jutnunk Liverpoolba. Állítólag ez a bizonyos müncheni gép tegnap sem indult el, akkor ugyanis egy madár szorult be a propellerekbe, és véletlen darabjait még most is próbálják kiszedni a hajtóművek közül. Szemben még a kamera nem fókuszált rá, akivel mint két boxoló méregetjük egymást, hiszen szerdán összecsapunk, mert ő a Manchester-Róma mérkőzést tervezte közvetíteni, hozzáteszem, addigra ő már valószínűleg odaér, mi akkor már elvileg Barcelonában vagyunk, de lehetséges, hogy befogadjuk szerény kis kolóniánkba, és átjöhet Liverpoolba megnézni a meccset, ami azért is lenne fontos, mert neki valahogy ezt a bizonyos kommentátor szettet sikerült a kézipodgyászába csempésznie, ami nekem nem jött össze. Így ha az én podgyászom nem érkezne Manchesterbe, akkor valószínűleg az MTV közvetítő szettjével közvetíteni a Viaszat, és Manchesterben esetleg ott hagyván a miénket, ha milyen kell a magyar televízió. Szeretem a repülőterek hangulatát, különösen, hogyha nem egyedül kell ücsörögnöm. Úgyhogy én egyelőre el vagyok, meg hát nekem van is időm. Hát mit veszíthetek? Esetleg nem érek oda a Liverpool-Arsenal meccsre, de nekem nem is lenne ott feladatom. Akkor a Chelsea-Fenerbahce-t megnézem a televízióban, az sem lesz rossz. Nagyon reménykedem, hogy a Róma nem Münchenen keresztül próbál eljutni Manchesterbe, mert akkor valószínűleg lehetséges, hogy a mérkőzés is elmarad. Úgy érzem, az Arsenal valamilyen úton, módon azért az Anfield Roadra beteszi ma a lábát. Hozzáteszem, volt már olyan, hogy az Anfield Roadra késve érkeztem, de nem szeretnék ebből rendszert csinálni. Gondolom, ahol ilyen 200 milliókról van szó, ott talán egy repülőjegyet ki tud gazdálkodni, hogy ne fapadossal repüljön Manchesterbe. Nem hiszem, hogy az üzlet ezen múlna, de azt sem hiszem, hogy a Rómát Manchesterben fogják eladni egy magyarnak. Azt olvastam egy angol honlapon, hogy annak ellenére, hogy tényleg nem logikus, hogy egy amerikai magyar Manchesterben vegye meg a Rómát, hogy közvetlen a mérkőzés után szándékoznak tárgyalni Szenzi úrral, és állítólag Manchesterben, és az is elképzelhető, hogy ott gyakorlatilag mindenben meg is egyeznek. Hát ha ez így lesz, akkor a magyar televízió ott lesz az aláírás, nem? Számunkra viszont az jelent némi boldogságot, hogy műsorvezetőnk a Viaszaton Urbányi István zsinórban 4. győzelmét könyvelt el, és ő minden bizonnyal beér majd a stúdióba. Még akkor is, hogyha mi nem leszünk ott Liverpoolban időre. Felvetődik a kérdés, hogy vajon a Liverpoolba miért kell Düsseldorfon keresztül átmenni. Hát régen nagyszerű csapata volt a Fortuna Düsseldorfnak is. A helyzet a következő. Düsseldorfba repülünk, régi vágyunk teljesül ezzel. 3 perce már ott kéne lennünk a gépen, ahol minden bizonnyal egy 2-3 órás várakozást követően 3:42-kor elindulunk Manchesterbe, és helyi idő szerint 2:30-ra már hip-hop ott is vagyunk, onnan pedig Liverpool már nem okozhat gondot. Lóhalálában ideérkeztünk a 29-es kapóhoz, hogy elérjük a 9:15-ös Düsseldorfi járatot. Nem kellett volna ennyire rohannunk, mert csak 9:55-kor indul. Lehet, hogy miatt. Lehet.
Gyors lefolyású káosz szerepel az egyik mai napilap címlapján, a Düsseldorfi járatra kaptunk jegyet, itt el is férünk, mint látható, és így azon kevesek közé tartozunk, aki a Liverpool Arsenal mérkőzést kb. 45 000 nézőre számíthatunk, közülük talán csak 3-an közelítik meg Düsseldorfon át a helyszínt, mi ezek közé tartozunk, de jó döntésnek tűnik, mert kényelmes, a csomagunk is valószínűleg megérkezik, és időben odaérünk legalábbis Manchesterbe. Bizakodásnak minden okunk megvan. Ugyan reggel 6 órától itt veszteglünk Ferihegyen, és most délelőtt 10 óra van, de ez nem számít. Olvasni is tudunk most már. Nyilvánvalóan hamarosan eszünk, iszunk. Abzsidőzsi, van itt minden.